I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you, it's hard to survive. 'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch, I feel the static, and every time we kiss, I reach for the sky. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. Hol vagyok? Már megint? Hatalmas kockacomnak! Istenem, hol a látrám? Mi van, már megint engem akartok piszkálni? Megint képzelődtél. Na és akkor mi van? Mindenképp vagyunk kockacukorral. És... tök mindegy, nem? Nem egészen. Megbolondultál a hülye kockacukraid miatt. De mondtam, hogy ne egy ennyi teste. Menjél pszichológushoz, addig mi nem állok össze. Nem érdekel, nem megyek el! Ne menjél el, addig nem állunk veled szóba! Akkor ne álljatok velem szóba, nem igaz? Nem. Miért nem tudtok engem végre békét hagyni? Miért nem piszkáltok mondjuk Sheldont a vaxai miatt? Vagy jobbat is tudok. Miért nem piszkáltok Tarbot a játékai miatt, amit mindig szétszól? Nem igaz? Engem kell állandóan piszkálniuk. Inkább kették össze azokat a nagylapóc hajaikat. Mint én, de nincs ennyi eszük. Megint magába beszél. Éppen bolond szegény. Jen, menj el pszichológushoz. Nem megyek! Pedig jobb lenne, ha elmennél, hogy akkor erőszakkal kell oda vinnünk. Hallod? Nem megyek, és kész! Nem visztek magatokkal. De magunkkal visszük. Mi van? El kell vinnem Tarbot az oviba. Csá, nem fogsz hiányozni. És most reklám következik. Nem mehetek sehova, mert hamarosan folytatjuk. Újság! Sztori, pletykák, rejtvények, és még sok minden. Csak vedd meg az újságot. Újság! Üdvözlöm kedves vendégeinket a világ első osztályú süteményboltjába. Gyorsak a felszolgálóink. Helsültek. Répadesszertek. Madár pörköltek. Várjuk kedves érdeklődőinket. Vége a reklámnak. És köszönjük türelmüket, és most kezdődjék a film. Nem már csak ezt hiányzott, jönnek az űrmanok. Csicskák, átfeltezni űrmanok a láthatáron. Ez beszél, nem mindegy. Nem vagyunk csicskák, de azért átfelezünk. Korina, hallasz? Mi? Nem hallok semmit. Tessék, jó hallottam. Mi van? Itt vagytok, lányok. Itt vagyunk, egy oda melletted, és változzál át. Rendben. I'm the one who didn't know the truth. How could you ever be so cold to go behind my back and call my friend? Boy, you must have gone and bumped your head.
because you left a number on your phone. So now that you're all, you're set and done. Maybe I'm the